Balázs vagyok, második osztályos, nagyon szeretek focizni, de néha kosarazni szoktam, megnyugtatok. Hogy mondjam, másképpen színezni szoktam néha hónap között nagyon. Néha el szoktam bambulni a tévénél, annál alkakos zenénél. Megnyugtatom, az is. Hát mit tegyek? Ennyi, körülbelül nem kukunkani. Virág vagyok, és elsős, és szeretek rajzolni és színezni. Szabolcs vagyok. Harmadik osztályos vagyok. Szabi vagyok, szeretek rajzolni és logopédiára járni. Piroska vagyok, 7-ben járok, és nagyon szeretem a kémia órát. Dávid vagyok, 7. osztályos, szeretem a biológiát, kémiát, fizikát, testnevelést. A borítékból vettem ki őket. Miket kell válogatnunk? Szín, Keressük meg még a barnákat. épület, És világ, jó munkát kívánok, dolgozni önállóan. iskola, rom, bogé, Hosszú óval. bogé, Még hosszabb óval. bogé, G-t látsz, vagy D-t? G, Akkor úgy mond. bogé, Bó, D. G. Mi lehet a bódé? Tegyük félre. Fehér, orgona, tulipán, Javítsuk ki. tulipán, ház, piros, szürke, gália, zöld, ibolya, rózsa, lila, sárga, vár, ők eszembe, fekete, szegfű. Nagyon ügyes vagy. Másold le a történethez illő címet. Na, mit is jelent ez? Úgy tudjuk meg, ha elolvassuk a 3 címet. Na, Virág, olvasd az elsőt. Dolgozatírás. Ez a történethez illő cím, hogy dolgozatírás? Nem. Tovább. A nagy játék. Ez a történethez illő cím? Nem. Zsolti sérülése. Zsolti sérülése. Ez a történethez illő cím? Oké. Ceruzát veszel a kezedbe, és ezt a 2 szót ide a vonalrendszerbe lemásolod. Figyelj ide, állj! Mire figyelünk, Virág? Hogy nem egybeírjuk. Hogy 2 szó. De az első szónál mire figyelünk? Zolika már mutatja. Milyen kezdőbetűvel kezdődik? Jó? Zöbetű. Nem, zsöbetű, az úgy tökéletes, de milyen kicsi vagy nagy, Virág? Nagy.
Nagy. Akkor milyen színűvel írjuk? Pirossal. Vajon mit lehet összerakni ebből? Egy vonaton. Oké, jó munkát! Nézzük a másikat, ügyes voltál. Jó lesz az úgy. Figyeld meg az összeillesztéseket. Ebből pedig összeraktál egy, Kocsit. pontosítsad. Ez egy lovaskocsi, Lovas. Nem. hanem Teherautó. köszönjük szépen, pontosan. Ez egy teherautó. A kis elefánt az iskolában. Hat éves volt a kis elefánt, amikor beiratkozott az iskolába. Igaz, elég nehéz volt helyet találni neki. Amikor elindult, legalább 3 gyerek helyét foglalta el. Azt rakta Piroska, hogy a sirály, Rákokat, ez jó? Dávid? Nem. Mert Mert a sirály mit teszik? kisebb emlősöket, Hát meg a vízből mit tud fogni? halat. Én inkább erre szamaznék, hogy kis halakat. De az is lehet, hogy mi van még itt nekünk? alapteszedők, labdákat, Nagyon jó. A és kertész. szemetet. Igen. Biztosak vagyunk ebben? Nem, a kártész az nem szemetet szed. Eszkimó. Nem tudod? Jó. Én Se tudom. baj. Ezek a mondatvégek. No, az Eresz csatorna esővizet a háztetőről gyűjti. A rendőr az van ideírva, hogy Avar. mi az avar Erdő. nek a Teteje? nem. Az alja. Az ajnövényzete az avar, mégpedig a lehullott Levelek. levelek, elszáradt növényi anyagok. Ellenőriz. Ügyes vagy.
Kérlek szépen, hogy mondd el, hogy mi szeretnél lenni, ha nagy lennél. Könyves. A, B, C, C, D, Z, G, E, F, G, G, H, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, Q, R, S, T, T, U, V, W, X, Y, Z, Z. Nagyon ügyes vagy. Mi szeretnél lenni, ha nagy leszel? Színész. Színész szeretnél lenni, akkor mondj nekünk egy verset, amit tudsz legalább. Egy vers. Ének is jó lesz. Jó lesz. Országúton nagy a hó, a kocsinak sose jó. Domboldalon nagy a hó, a szágónak ez a jó. Ezt a koniba nyertünk, és én vagyok a kapitány. Ez egy őszi kép, a fán van egy mókusz, ott lent egy szarvas, és hullanak a falevelek. Itt meg egy házas kép, vannak két ház, egy kutyahol, meg egy gólya. Itt meg van egy betlehemi istálló. Itt meg a két tündér találkozásról. Ez meg a karácsonyról szól. Lítium, Li, berlium, Be, nitrogén, N, szilícium, S, I, fluor, E, F, neon, Ne, kálium, K, kén, S, danyék, 1998, 7. hónap 4. az új gyerekék, 1999. március 22. Gabi néniék, 1968. november 15. Tünde néniék, 1971. április 27. akkor Gabi néniék, December 12. Béla báék, április 23.